A következő riportunkban Takács Gergelyt ismerhetik meg, aki műhelyében egyedi tervezésű bútorokat, valamint berendezési és dísztárgyakat készít. V nasledujúcej reportáži vám predstavíme Gergeja Takáča, ktorý vo svojej dielni zhotovuje unikátne kusy nábytku, respektíve ozdoby. A televízió munkatársai nem kis feladatot vállaltak magukra, mikor elhatározták, hogy igyekeznek minél több fiatalnak lehetőséget adni, hogy a képernyőn keresztül bemutathassák, milyen érdekes és egyben különleges dologgal foglalkoznak a mindennapokban. Napjainkban kevés ember van, aki ilyen réginek nevezhető szakmát, mesterséget űz. Gondolom, amikor gyerekkorodban megkérdezték tőled, hogy mi szeretnél lenni, akkor nem ez volt a válaszod, vagy tévedek? Nem tévedsz, tényleg nem ez volt a válaszom. Akkoriban azt mondtam volna, hogy szobafestő szeretnék lenni, mivel szüleim épp festették a házat, és akkor az érdekelt. De aztán idővel ez változik, hát a gyerekeknek megvannak a saját kis álmaik, de az olyan messze van még a valóságtól. Aztán később tértem rá a rajzolásra, az nagyon-nagyon sokáig érdekelt. El is végeztem a alapsulit, itt a művészeti alapsulit Megyeren, és ezzel megpecsételődött úgymond a sorsom. Tehát az alkotás mellett tettem lábaksomat. Van a családban valaki, aki asztalosság vagy bútorkészítéssel foglalkozott? Konkrétan asztalossággal nem, de fa megmunkálással igen. Nagyapám kitanult ácsmester volt, aztán kitanulta a kádár szakmát és a bognár szakmát is. Hordókat csinált, nagyon sokat. Itt gondolom a megyeri emberek azért ismerik a nevét. És esztergált is, kisebb bútorokat is bevállalt, de úgy igazándiból asztalos nem volt ő soha. Láttad, ahogy dolgozik? Sokat voltál itt vele a műhelyben? Igen, előfordultam a műhelyében elég sokszor. Akkoriban nem sokat értettem belőle, adtam is neki mindig apróbb kis munkákat, csináljon nekem fából pisztolyt, vagy képkeretet a legújabb műveimnek, rajzoknak. És így azért láttam, hogy fával dolgozni az egy nagyon-nagyon természetes munka. Valaki bemegy egy asztalos műhelybe, akkor rögtön az első dolog, amit észrevesz, az illat. Tehát azt egyszerűen nem lehet kikerülni. Én már nem érzem, mert nap mint nap ebbe vagyok benne, de gondolom bejöttetek a műhelyembe, azonnal megcsapott a fa illata. Na velem ez ugyanígy volt gyerekkoromban, amikor elmentem a papa műhelyébe. És az alapokat honnét sikerült megszerezned? Jártál valami iskolába, vagy szakképzésre? Nem jártam. Úgymond a szakma talált meg engem. Mindig olvasó ember voltam, és egyszer a könyvesüzletben kezembe akadt egy könyv. Nem is tudom, talán a címe. A bútorrestaurálás nagykönyve. Igen, ez volt a címe. És aztán kezembe akadt a többi is. Fafaragás, akkor a faesztergálás enciklopédiája, akkor a faanyagok, és a többi, és a többi. És én ezeket megvettem. Elég sok könyvet, és elolvastam őket, és akkor tudtam, hogy ezzel akarok foglalkozni. Akkor most már áruljuk el a nézőknek, hogy milyen dísztárgyakat, fából készült tárgyakat készítesz. Az alapötlet az mindig a fa. Erre épül az egész. Táblaanyagokkal nagyon ritkán dolgozom, és utána pedig, hogy mi készül a fából, az egyrészt a megrendelő igényeitől függ, másrészt pedig a saját kreativitásomtól, a saját igényeimtől is függ. Hát főleg kis bútorok, mondhatjuk így, fogalmazunk így, hogy kis bútorok. Nem beépített bútorok, tehát egyedülálló bútorokról van szó, legyen az egy dohányzóasztal, legyen az egy sarokasztal, egy egész kis asztalka, legyen az egy szék, vagy egy sámli, de lehet nagyobb darab is, például legyen egy ágy, egy klasszikus bútordarabok. Ez az, ami a legmenőbb, úgymond. Ezen kívül pedig így úgy szoktam mondani, hogy hétvégi projektjeim főleg az esztergapadon készülnek, tálak, vázák, dísztárgyak, stb. Ezek is keresettek. Mivel kezdted? Mi volt az első tárgy, ami kipattant a fejedből és megvalósításra került? Fú, hát rengeteg szerszám kell ehhez a szakmához, és úgy gondoltam ki annak idején, hogyha valamit el akarok kezdeni, akkor az legyen az esztergálás, mert ahhoz kell egy esztergapad,
kell hozzá pár esztergakés, esztergálószerszámok és egy darabka fa. Úgyhogy az első tárgy, amit csináltam, az azt hiszem, hogy egy gyertyatartó volt, egy esztergált gyertyatartó. Milyen különleges kérésekkel keresnek meg téged? Volt olyan, ami nagyon tetszett, nagyon megdolgoztatott? Esetleg volt, amit visszautasítottál, mert mondtad, hogy ez már nem fér bele? Igen, mindkettőre volt példa. Talán a legnehezebb megrendelésem az egy nagy fiókos szekrény volt, rengeteg kis széles fiókkal, és mindegyik el volt osztva legalább 15, de inkább 20 részre, és az egyes részekbe pedig a megrendelő hegedűvonóit tette bele. Az egy nagyon hosszadalmas munka volt, de nagyon szép, monoton, mivel rengeteg egyforma részt kellett kialakítani, de ugye ez nem baj, hogy monoton, mert önfegyelemre tanít, és az eredmény pedig magáért beszél. Olyan is volt, amit vissza kellett mondanom, mert nem tudtam megvalósítani, az inkább restauráló munka lett volna, de nem hiszem, hogy megfizethető lett volna, tehát azt hiszem, hogy sok száz óra munka lett volna vele, és nem rentábilis. Gondolom ezekhez a bútorokhoz szükség van némi kreativitásra. Mi az inspirációd? Mi ad neked ötletet, amikor mondjuk a megrendelő rád bízza a feladatot, hogy készíts egy éjjeli szekrényt, vagy bármilyen más tárgyat? Próbálom úgy készíteni a bútoraimat, ahogy mások nem készítik. Tehát ugyanúgy szerkezeti elemeiben, ugyanúgy külalakra, ugyanúgy nagyon magas minőségben. Ami pedig inspirál, az nagyon változó. Úgy mondanám, igaz, hogy elcsépelt mondat, de úgy mondanám, hogy a világ, ami körülvesz. Például az, ami ma még jó ötletnek tűnik, lehet, hogy holnap már egészen más. És a kettő találkozik. Tehát az időpont, amikor valami inspirál a körülöttünk lévő világból, valami inspirál, és a megrendelő igényei, amikor ez a kettő találkozik, az egy egyszeri pillanat. Ezt tudnám mondani, hogy ez a kettő tényleg egy olyan folyamat, ami csak egyszer van. Lehet, hogyha holnap után keres meg, akkor már egész más ötlettel jövök elő, és akkor az kerül megvalósításra. Ahogy így veled beszélgetek, egyre inkább beigazolódik bennem az a gondolat, az elcsépelt mondat, hogy a bútornak lelke van. Tényleg úgy érzem, hogy ezt szeretnéd bebizonyítani. Igen, ez így van. Teljes mértékben egyetértek. A bútornak lelke van. A jó bútor az hosszú távra készül, tehát legjobb esetben több 100 évre, legrosszabb esetben is 50 évre. És ha már egy 50 éves tárgyról beszélünk, az a bútor maga is beszél. Ugye, mennyi mindent átélt, ez több generációt végig kísér. Mindemellett pedig az elkészítéskor is próbálok arra törekedni, hogy az ember valami különlegeset kapjon. Tehát először ugye meglátja a kézdarabot, és úgy gondolom, hogy akkor jó egy bútordarab, amikor arra ösztökéli az embert, hogy azonnal megtapintsa. Az pedig a jó kikészítés, jó megmunkálás, ugye a befejezése a bútornak. Emellett pedig, ami nagyon-nagyon fontos, bár manapság úgymond a nagy bútorgyártók csak erre mennek rá, az a külalak, a formatervezés. Én is nagyon fontosnak találom. Nagyon arányosnak kell lenni annak a bútornak, úgymond tökéletes arányaiban legyen. Ha valami kis hiba van benne, azt az ember észreveszi. Azon még a nem hozzáértő ember is észreveszi, hogy ezzel sántít valami. És ez nagyon-nagyon nehéz. Volt olyan az eddigi munkáid során, hogy elkészítettél valami berendezési tárgyat, bútort, és azt mondtad rá, hogy na, ez nem olyannak sikerült. Mi lehetett ott a hiba? Ez nagyon jó kérdés, és volt olyan darab. Általában nem rajzolom le a darabot, amit el fogok készíteni. Elég hosszú folyamat, mire a terv összeáll a fejembe, úgy a csapolások, mint a formatervezés.
És ha összeáll, akkor azt úgy gondolom, hogy mindenféle rajz, vagy mindenféle méretezés nélkül meg tudom valósítani. Viszont volt már olyanra példa, hogy elkészítettem valamit, és egész más lett, mint amit vártam. Tehát nem rossz az, amit az iskolába tanítnak, hogy rajzoljuk le, vagy ugye manapság számítógéppel 3D-s programokban rajzolnak. Nem rossz dolog, de mégis természetesebbnek tartom, hogyha fejbe áll össze az egész. Ugye említetted, hogy a kreativitásra nagy szükséged van, meg hogy hát rajzzal, gitározással próbáltad magad kifejezni. Ha jól tudom, akkor nem csak a bútorokban éled ki a kreativitásodat, hanem gyerekekkel is foglalkozol. Hogy jött ez az életedbe? Igen, a Nagymegyeri Ifjúsági Központban vagyok, részmunkaidős alkalmazott. Ott délutánonként foglalkozunk gyerekekkel, játszunk velük, tanítjuk őket, különböző foglalkozásokat tartunk, nyári táborokat rendezünk. És hogy jött ez az életembe? Hát a feleségem volt ott önkéntes 1 éven keresztül, és rajta keresztül ismertem meg a központot, és rajta keresztül kerültem be. Amikor oda kerültem, akkor valóban úgy éreztem, hogy motivációt jelenthet ez úgy nekem, mint személynek, mint bútorkészítőnek egyaránt, és be is igazolódott, mert csodás dolog a gyerekekkel foglalkozni. Sokszor nehéz, de rengeteg boldog pillanatot adnak. Ugye, mert hogy itt találkozik, hogy az élettelen fából készítesz egy bútort, és ugyanez van valójában a gyerekekkel, hogy egy egyéniséget próbálunk kialakítani itt a gyerekek mellett, tehát nem egyszerű. De mindemellett szükség van egy stabil háttérre. Ki vagy mi az, ami neked ezt biztosítja, hogy kellő kreativitásod és időd legyen a munkához? A feleségem. Ez egy egyszerű kérdés. Csodálatos asszony, és valóban egy olyan hátteret tud nekem biztosítani, lelki hátteret, ami megfelelő erőt ad ahhoz, hogy a munkámba arra tudja koncentrálni, ami valóban fontos. Dolgozol most éppen valami készülő bútordarabon, dísztárgyam? Igen, most egy ágyat készítek éppen, ez az egyszerűség jegyében készül. Az érdekessége az, hogy diófafurnérral borítom a puha fát, ezáltal sokkal szebb lesz. És a valódi különlegessége ennek a darabnak a diófa szépsége lesz. Ahogy így körbe tekintettünk itt a műhelyben, rengeteg szerszám, alkatrész, hozzávalót látunk. Ez mind a te gyűjteményed már? 90%-ban igen, a fönnmaradó 10% az nagyapai hagyaték és apai hozzájárulás, úgymond az ő szerszámait is használom, de a legnagyobb gépeket, amik nélkül nem tudnék dolgozni, azokat mind magam vásároltam. Igyekszem olyan gépeket és berendezéseket vásárolni, amit csak egyszer kell megvenni az élet folyamán, mivel nagyon magas minőségűek, és ez nagyon hasonlít a saját elvemhez a bútorkészítésben, tehát, hogy egy megrendelőnek csak egyszer kelljen egy bútort megvennie, nagyon magas minőségben. Köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm.